Üdvözlök mindenkit a mai beszélgetés alkalmával. Egy egyszerű feladatot, egy tesztet fogunk lefuttatni. A ShotCut videószerkesztő újdonsága az, hogy bizony ő le tudja generálni a beszédből, ami a videón elhangzik, a szöveget, és ezt mindegy feliratot beidőzíti automatikusan, és ilyen feliratos filmet fog elkészíteni. Ez nagyon praktikus dolog, hiszen hogyha valaki szeretné feliratozni azt a szöveget, amit éppen a riportalany mond, hogy mindenki olvasni is tudja, vagy esetleg egy picikét rosszabb a hang, és esetleg ki szeretné egészíteni ilyen felirattal, vagy egyszerűen csak feliratozni szeretné azt az anyagot, amit ő elkészít, most már elvileg, hozzáteszem, elvileg, hiszen teszteljük a rendszert, elvileg meg fogja tudni csinálni. Én első körben mindenkinek azt ajánlom, hogy a linuxmint.hu-n megjelent rövidke kis cikket olvassa el, meg fogja ezen a címen találni, ahogy itt lehet olvasni. Gyakorlatilag Zoli, aki ezt készítette, nagyon szépen leírja, hogy mi ez, és hogy tud magyarul. És arra is céloz, hogy elméletileg lehet jobb minőségű motort, tehát mesterséges intelligencia motort, ami ezt az átiratot elkészíti, letölteni és installálni. Én megint azt mondom, hogy az alapot fogjuk kipróbálni, hiszen ha az alap működik valamilyen általunk megfelelőnek tartott szinten, akkor érdemes vele foglalkozni. Igazából, hogyha valaki ezzel többet szeretne foglalkozni, és ezt hát egy kicsit tovább szeretné vinni, akkor más ilyen motorokat is fel tud használni, amit Zoli ott leírt. Oké. Alap dolog, letöltjük a ShotCut programot, illetve installáljuk a rendszerünkbe. Én hozzáteszem, Flatpak csomagba érdemes installálni, mert azt a legkönnyebb eltávolítani, illetve természetesen figyelünk arra, hogy 24.10.29-es verzió legyen. A többit hát megnézzük a videóban. Ahogy látni, én kivágtam a könyvből, illetve felolvasásból, ez egy félprofi felolvasás, tehát maga a háttéranyag, a hangminősége jó lesz. Tehát igazából ehhez viszonyítsuk azt, hogy egy normál beszédű alany, aki éppen felolvas, riportarany vagy akárki, beszéde azért jó minőségű legyen. Ez tapasztalat, más irányú tapasztalat, hogy ha nagyon vacak a hang minősége, akár technikailag, akár beszédtechnikailag, akkor természetesen az átirat vacak lesz. Azért választottam őt, mert kellemes hangon olvas fel. Na hát hallgassuk is meg, hogy mit olvas fel, és utána át is írjuk. Amikor új ruhámban, csuklómon, arany karkötővel visszatértem az életházába, tanítóim meghajoltak, és kezüket térdükhöz kapták előttem. De azért továbbra is tanuló maradtam, és részletes, pontos jelentést kellett írnom a koponya lékelésről, meg a fáraó haláláról, és írásomat nevemmel megerősítenem. A következő dolog a felirat elkészítése, ide megyünk a felirat fülhöz, ha nincs felirat fül a nézetnél, be tudod pipálni, hogy legyen feliratod is. Természetesen a beállítások között ez a kis hamburger menü, az fogja előadni nekünk a beállításokat, beszédből, legyen szíves ő csinálni szöveget. Oké, szöveg elkészítése nagyon egyszerű, legalábbis nekünk, mert technikailag azért van mit csinálni vele. Mármint a rendszernek, 20 másodpercről beszélünk, ezt mindenki jegyezze meg, félprofi felolvasó, minőségi hang, név. Adhatunk nevet neki, nekem bőven megfelel a track egy elnevezés, a nyelvet kiválasztott, hogyha nem magyar, mert automatikusan a rendszer nyelvre be fog állni, hanem magyar, akkor természetesen kiválaszthatod azt, amely nyelven beszélnek. Magyar. Oké, erre vagyunk kíváncsiak. Itt be tudod állítani, hogy milyen hosszú legyen maximálisan a felirat a képen. A 42 szerintem egy picikét a mai világban, meg az én általam használt betűtípussal, picike, rövidke, én inkább felvenném ezt inkább 60-ra, jó? Tehát föl lehet venni 60-ra, vagy beírod, vagy nyomkodod a felfele gombot, én 60-ig el fogok menni, 60, oké. És megadod, hogy melyik videósávnak a hangját szeretnéd beállítani. Egy sávunk van, így lehet választani a V1-es, vagy a V1-es között. Ha több van, azért erre figyeljél. Igazából nem lenne jó, hogyha egy 2 órás videónál a zenesáv lenne beállítva,
és utána nagy semmit kapod, miután végez, és újra meg kéne csinálni. Odafigyelünk. Oké, konfiguráció. Ezen kívül nagyon konfigurálni nem fogjuk. Itt megvan adva az, hogy melyik olyan beállítással, illetve modellel dolgozzon. Alapmodell fogjuk használni. A honlapjukon, a leírásban meg tudod nézni azokat a motorokat, amiket lehet használni, le lehet tölteni, be lehet installálni. Szerintem érdemes lesz vele egy kicsit foglalkozni, ha valaki többet szeretne vele dolgozni. Oké, nem akarunk konfigurálni, oksi, és akkor elindítjuk. Itt figyeljétek meg, 20 másodperces anyagot villámgyorsan legenerál, hát olyan 3 másodperc, 4 másodperc alatt el is készült. Figyeljünk arra, ez 20 másodperc. Ilyen videót nem készít az ember, hiszen egy short videó is legalább 1, 2, 3, 4, 5 perces. Ehhez mérten figyeljétek az időt. Szerintem egészen gyorsan dolgozik. Egy kis gondolat. Én használom, hiszen tudjátok, hangos könyvek felolvasások készítéséhez. Na jó, a hangos könyv az egy kicsit durva, inkább felolvasás készítéséhez. A mesterséges intelligenciát Linux alatt a Sprechnote programmal, és az a tapasztalatom, minél jobb minőségű az az állomány, amivel dolgozik, annál könnyebben készíti el. Kettő. Természetesen a beszédre is igaz ez, tehát egy motyogós, vacak hanganyagból vacak leíratot fog készíteni. Másik dolog, amire ki szeretnék térni, természetesen az, minél nagyobb és jobb modellt használunk, ami pontosabb, szebben dolgozik, annál lassabban fog dolgozni a rendszer, tehát eléggé sok időt is igénybe vehet. Mindenki el tudja dönteni, hogy az az idő ráfordítás megérje neki azt, amit éppen kapni fog, tehát a leírt szöveg, azaz a feliratot. Eljutottunk odáig, hogy megvan a hangsávunk, hát képsáv nekünk most nem kell, nézzük is meg. Amikor új ruhámban, hát itt van egy hiba, tehát egybe van írva az új ruhámban, én most rákattintottam, és új ruhámban, csuklómon aranykar kötővel visszatértem, tehát ez már javításra szorul. Azaz, az én tapasztalatom az, hogy mindenképp bele kell javítani, legalább kettőször át kell nézni a dolgokat, hát ez van a magyar kicsi nyelv. Azt nem tudom megítélni, hogy az angol nyelv az mennyire lesz jó vagy nem jó. Az angol nagy nyelv, sokan beszélik, a franciát is, a kínai különböző verzióit is, az oroszt is. Hát a magyar az kisebb, valószínű, hogy kisebb energiát fognak belefektetni, hogy ez olyan szuper legyen, de én úgy gondolom, és ez más irányú tapasztalatom, hiszen mondtam, hogy ilyesmiket használok, hogy igencsak jól minőségben leírja. Oké, lassabban, jó modellt kell használni, itt is lehet modellt letöltögetni, de én úgy gondolom, hogy alapnak nagyon jó, tehát a gépeléstől megszabadítja az embert. Oké, de azért továbbra is tanuló maradtam, itt is van egy hiba, erre fel lehet készülni, hogy egybeír sok dolgot, külön írja, amit nem kell, attól függ egyébként, hogy milyen beszéddinamikával van előadva, hogyha nagyon-nagyon profi az anyag, mármint a hanganyag, akkor ilyen eltérések kevesebben, egy amatőr felolvasó jó minőségű hanganyagot csinál Adrien, ő általa elkészített hanganyagokat nagyon jó hallgatni, de azért a mesterséges intelligencia nem úgy hallgatja, mint mi. Oké, eljutottunk oda, de azért továbbra is tanuló maradtam, és részletes, pontos jelentést kellett írnem, lépjünk tovább, írnom, igaz, jelentést kellett írnom a kuponja lékelésről, meg a fáraó haláláról, itt a vesző felesleges, megyünk tovább, haláláról és írásomat nevemmel megerősíteni. Oké, ennyi. Most milyen lehetőségeink vannak? Kijavítottuk a dolgot, én úgy gondolom, hogy ha valaki kettőször átnézi az anyagot, hát ennyiszor át kell, tehát a jobb minőség, jobb leírat miatt át kell nézni vesszők, rövidé, hosszúé, meg egyéb ilyesmi miatt, érdemes átnézni kétszer, számolhat azzal, hogy egy kis gyakorlás után pontosan annyi időbe telik a lektorálása, mint az anyag. Egy órás videó
folyamatos beszédnél, egy óra alatt végig lehet rajta menni, és nagyon-nagyon jó százalékarányban kijavítani az elütött, elgépelt, elfordított, vagy nem is tudom, átírt szöveget, és utána már egész normális cuccot kapunk. Oké, elkészültünk, mi a következő lehetőség? Export lehetőségeink vannak, tehát külön ki tudjuk exportálni, rá tudjuk égetni a videóra, azaz levehetetlenül a képhez hozzá tudjuk tenni, és természetesen külön feliratsávval is le tudjuk menteni bele a videóba. Én úgy gondolom, hogy ide ráégetem a feliratot, és akkor leszedhetetlen lesz, és egész jó ütemben lehet majd hallgatni, és természetesen azzal az ütemmel együtt olvasni. A ráégetést úgy tudod megcsinálni, hogy ide mész természetesen, és ezt kiválasztod, és az outputra, tehát a kimenő videó eredményre ráteszed. Itt megjelenik természetesen a felirat, ellenőrizni tudod, hogyan néz ki. A beállítások relatív sokoldalúak. Itt kell felhívnom a figyelmedet, amiben én beleestem, és nem szeretném, hogy más is beleessen. Az első feliratozott videóm az bizony vacak lett. Azt kell mondanom, hogy iszonyat vacak lett, mert elfelejtettem azt, hogy a felirat nem cél, hanem eszköz, és mindent beállogattam rajta. Amit lehetett, amilyen változtatást lehetett csinálni, azt én megtettem. Azaz olyan csicsás vacak lett, hogy undor lett. Hozzáteszem, kifejezetten undorító lett. Azaz maradjunk meg az alapfeliratozásnál. Van egy szín, van egy háttérszín, illetve tudsz egy téglalapot mögé tenni valamilyen színnel. Hogyha változik a háttérnek a színe, és el-vissza mozognak a színek, és nagy mozgás van, akkor érdemes egy háttértéglalapot tenni háttérszín néven, akkor az kiemeli akármilyen színből. A fehér-feketén, fehér a sötét-szürkén, közép-szürkén eltalált jó dolog. A többi videótép színek, amiket szoktak használni, ilyen piros, meg legyünk őszinték zöld, videótép zöld, tudjátok, az a ronda zöld, ami háttérnek szoktak használni, az nem jó. Oké? Ne gagyizzuk el, ne legyen olyan, hát olyan csúnya, jó? Inkább finoman fogalmazva csúnya. Legyen egy alapfelirat, legyen egy olyan elgondolás, hogy fehér, fekete megfelel, ha van valami oka annak, hogy más színe van, mert esetleg olyan a szín összeállítás, amit te szeretnél, az menjen a videóhoz. Jó? Ennyi az egész. Nem kell agyon csicsázni, vannak beállítási lehetőségek. A másik hiba, amit el lehet követni, az, hogy a betűméretet nagyra vagy kicsire veszed. Miután mindent beállogattál, esetleg adtál hozzá hátteret, egyéb beállításokat megcsináltad, elhelyezted a szöveget odava kell, általában ahol van, ott a legjobb, tehát az alapbeállítás ebből a szempontból nagyon jó, azután elkészíted a videót, és gyakorlatilag megnézhetjük, hogy mi készült el. Szerintem már így utólag egy háttér a szöveg mögé jó lett volna, de szerintem így is olvasható. Amikor új ruhámban, csuklómon, aranykarkötővel visszatértem az életházába, tanítóim meghajoltak, és kezüket térdükhöz kapták előttem. De azért továbbra is tanuló maradtam, és részletes, pontos jelentést kellett írnom a koponya lékelésről, meg a fáraó haláláról, és írásomat nevemmel megerősítenem. Ahogy láttátok, a feliratozás nem túl nagy dolog, relatív a munka nehezét leveszi a vállunkról, a gép, tehát a program, én úgy gondolom, hogy egy kis igazítás mindig kell hozzá, tehát egy átnézés, kettő átnézés inkább, és utána már egész böcsületes feliratot fogunk kapni egyszerűen, és mindezt ingyen kapjuk. Én láttam ilyen-olyan programocskákat, használok profi programot is, ott a magyar feliratozó gyakorlatilag ennél egy picit jobb, de az fizetős. Ez a probléma vele, az fizetős. Én úgy gondolom, és megint azt mondom, hogy ez az én véleményem, akinek kell egy eseményről felirat, vagy egy kis szöveg, vagy egyéb a videójára, és azt szeretné automatikusan legeneráltatni, ez a program teljesen, azaz teljes mértékben meg fog felelni neki.
Köszi szépen, sziasztok, sziasztok!